Már megy. Így fölbudok a gazolajat, mert araszt, a karburátort az optimális értékre állítom, ütközésig a gazt. Most tiszta büdös lesz a kezem, még a szart leveszem, mert tegnap most Betonras meg van? megvan a sluszkult, előtte izítani kell. Izítani kell, azt mondja, megkeressük, a kulcs megvan, nagyon faszva. Aztán izítunk. Elszámolunk. Többet nem tudjuk. Szóval izítunk. Nagyon izítunk. Hát a 21. század technológiája. Na, most leizítottunk. Kibasztál bendixet, de jó, van messzire. Megizítunk. Lehet, hogy állandógult a légszűrővödőrje. Most ha megint leizítottunk, gyújtásra tesszük egy